mitsines. Hajlítomos ágat, a levele ehető, csvájából lesz a tető. Építem a házat. Ma este Lázár Ervin a hétfejű tündér meséjét hoztam el nektek. Nem volt nálam csúnyább gyerek, rácpác egeresen. Azaz, hát mit is beszélek? Hetet hét országon nem akadt nálam csúnyább gyerek. A lábam gacsos volt, a hasam hordóhas, a fejem úritak, az orrom ocsmonda, egyik szemem balra nézett, a másik szemem jobbra nézett. Hát hívtak engem. Kancsalnak, bandzsalnak, sandának, bandzsikának, kancsikának, árokba nézőnek. Nekem tyúk mellem volt, suta volt, a fülem, mint az elefánté, harcsazám volt, pukliskarom, a termetem az meg, gérbe-gurba. Hát, ilyen csúnya voltam. Vagy tán még ennél is csúnyább. Én úgy szégyenkeztem emiatt, hogy még senki sem rácpác egeresen, és volt bennem a düh, emésztett a méreg, én rágtam magam, engem majdnem elöntött az epe. Hát miért vagyok én ilyen csúnya? De kiért? Miért? Hát mi végre? Ki végre vagyok ilyen csúnya? Tudjátok, két zenész lakott a szomszédságomban rácpác egeresen. Jobbról Rácegersi, balról Pácegersi. Rácegersi tudott furujázni, Pácegersi nem tudott furujázni. Rácegersi azt mondta nekem egyik nap, hát csúnya vagy, de azért hát rád is süt a nap. Ha egyszer jó szíved lesz, el is felejted, hogy ilyen csúnya vagy, majd meglásd, és meg is szépülsz tőle. De én nem akartam jó lenni. Én szép akartam lenni. Mérgelődtem, én acsarkodtam, kardoskodtam, epéskedtem. Pácegersi meg azt mondta nekem. Olyan ronda vagy, hogy rád nem lehet nézni. Tudod, téged elvarázsoltak. Ez a hétfejű szörny varázsolt el téged, én biztos vagyok benne. Tudod, aki itt lakik, csodaországban? Na, azt kellene megölnöd. Hát megölnöm. Amikor olyan szépen énekel, mondtam neki. Pácegersi, legyintett egyet. Álnok ének az, álnok, mondta. Így csajba tör be az az áldozatait. Ez a hétfejű szörny, vagy hétfejű sárkány, vagy nem is tudom, hétfejű boszorka, ott élt hozzánk közel. Mert Rácpác egeres, a négyszögletű kerekerdő közepén van, és innen csak egy ugrás, Ajatán Kutarbani király fazsindejes palotája, s a palota mögött már rögtön ott kezdődik csodaország. Na, ott lakott ez a hétfejű micsoda. És esténként olyan gyönyörűen énekelt. Hét szólamban, mind a hét szájával más-más szólamot. Hát ő varázsolt el engem. Én ő miatta lettem ilyen rút? Na megállj, gondoltam magamban. Elhatároztam, megölöm. Ez az egyetlen lehetőség, helyeselt Pácegresi. A zenész, aki annyira nem tudott furujázni, hogy már nem is akart. A furujája az tömör arany volt, és képzeljétek, lyuk sem volt rajta. Ettől kezdve minden nap edzettem, hogy legyőzhessem a hétfejű szörnyet. Hétfőn sárkány tejet ittam, kedden lándzsát szórtam, szerdán karddal hadakoztam, csütörtökön baloskával, pénteken péglapáttal, szombaton szabjával, vasárnap vassal, vérrel, vencsellővel. Én meg is erősödtem hamar, s egy éjszaka
Nekiindultam karddal, lándzsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. Megöllek, megöllek, gonosz szörny, megöllek, elvarázslóm, ropogtattam a fogaim között. A talpam alatt rídogáltak a füvek, csak mentem, bim-bum, mit nekem füvek? A fejem felett recsegtek, sírdogáltak a fák, én mentem tovább, dim-döm, mit nekem fák? Az ég sóhajtozott, a föld nyöszörgött, csak mentem, mentem, zítj-zútyed, mit nekem ég és mit nekem föld? Hajnaltájt, odaértem csodaországba, még alig-alig pirkadt, de rátaláltam a hétfejűre. Ott aludt egy eukaliptuszfa alatt. Be volt hunyva minden 14 szeme. Nosza. Nekiestem. Sutty! Levágtam az első fejét. Mintha valami húr pattant volna el. Föltől holdig érő. Hát megszengett a világ. Fölébredt persze a szörny. Ámélkodva bámult rám 12 szemével. Én nem kíméltem, nem kíméltem. Nyisz! Levágtam a második fejét is. Illatok szabadultak el ekkor. Kikerics, fodormenta, kakukkfű, orgona és narcisz illata. Felém nyúlt, én meg akart fogni. Na de én nem hagytam magam. Dolgoztam keményen a karddal, lándzsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. És akkor lehullott a harmadik feje is. Források, csermelyek bugyogtak fel egy pillanatra. Sutty! A negyedik is. Aranyhajfonatok libbentek, s tűntek el a fák közt. Az ötödik is. Felcsilingeltek, s elhallgattak szánhúzó lovak téli csengettyűi. De a hatodikat. A hatodikat azt nagyon féltette, húzta, óvta, de nem menekült. Lenyisszantottam. És ekkor harang szólalt meg. Sok-sok, sok-sok békességes harang. Bim, bam, bim, bam. Egyre halkabban, s egyre halkabban. De akkor jaj, elkapott engem, szorosan magához elelt, mozdulni se tudtam. A fejem épp a mellére szorult, hallottam a szívdobogásait. Kop, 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 dobogott a szíve. És azt kérdezte tőlem. Mit vétettem én neked, emberfia? Megölhetsz, mondtam neki. Szétroppanthatsz, de akkor is jól tettem, amit tettem, mert ilyen csúnyává te varázsoltál. Én vagyok a legcsúnyább ember a földön. S a szörny fölpillantott. És én megláttam a szemét. Fény lett a szeme, mint a szép távoli csillag. És én megláttam az arcát. Tavak jóságos tükre, föld barna nyugalma, templomok békéje, májusi réteg szépsége. Ilyen volt az arca. Te bolond, mondta kedvesen. És akkor megcsókolt jobbról, megcsókolt balról, és megcirógatott. Hát ez nem öl meg engem. Ez nem varázsol el engem. Ez nem bánt engem. Ez szeret engem. És én már sírtam is, hogy te Úristen, én 6 fejét levágtam. És akkor elengedett. Én a szeme tükrében megláttam magam. A lábam egyenes volt, a hasam síma, a fejem hosszúkás, nem volt a se banzsal, se kancsal, se lapátfülem nem volt, se tyúk mellem,
se harcsa szájam. És én akkor térdre estem előtte. Nem érdemlem én ezt, mondtam neki. Változtass vissza, rúttá, hiszen én 6 fejedet levágtam, ja Istenem, csak ha visszacsinálhatnám. És ő rázta a fejét, hogy nem lehet, és mosolygott. Na, ekkor kelt föl a nap, és rásütött. Akkor jöttem rá, hogy hiszen a 7 fejű tündért akartam megölni. A világ legjóságosabb tündérét. Én, balga ésszel 6 fejét levágtam. És mi lesz most, hogy ha ez az 1 feje is elvész? Engedd meg, hogy a testőröd legyek. Engedd meg, hogy őrizzelek, én mondtam neki. És ő bólintott. Soha többé nem mentem vissza Rácpác Egeresre. Ott maradtam a tündért vigyázni. Őrzöm őt én ma is. Láncsával, karddal, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. Ne is próbáljatok rossz szándékkal közeledni hozzá. Nem engedhetem bántani. Mert egy bolond. Levágta 6 fejét, csak 1 maradt neki. Erre az 1-re vigyázunk hát mindannyian. Láncsával, karddal, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. És szeretettel. Lepke szárnyam tárom, 1, 2, 3, bárki keres, ha elalszik, rögtön megtalálom. Csukott szemmel az álmod, tünde fényem látod, álmaidban teljesítem 3 kívánságot. 1, 2, 3, lepke szárnyam zárom. Otthonom az álom.